Sokan kérdezik tőlünk, ha Magyarország annyira fontos, miért nem térünk haza? Miért él valaki Münchenben, Londonban, Bécsben vagy Amsterdamban, ha közben figyeli, mi történik otthon? Miért vitatkozik Magyarországról, miért jár haza, miért tanítja a gyerekeit magyar nyelven, ha egyszer nem költözik vissza? De lehet, hogy nem ez az egyetlen jó kérdés. Mert a külföldön élő magyarok története nem csak arról szól, hogy valaki hazajön-e vagy nem. Mi, akik külföldön élünk, sokszor nem egyetlen döntés előtt állunk. Nem csak azt mérlegeljük, hogy hazamegyünk-e, vagy maradunk. Azt is keressük, hogyan tudunk Magyarországhoz kötődni úgy, hogy közben ne tagadjuk le azt az életet sem, amit máshol már felépítettünk. Mert ez az élet is valós. Munka, lakás, család, biztosítás, hiteltörténet, barátok, tervek, hétköznapok. És közben sokunkban ott van Magyarország is. Nem mindig egyszerűen, nem mindig fájdalom nélkül, de ott van. Ezért jó jelkép a híd. A híd nem tünteti el a két partot, csak átjárást teremt közöttük. Át lehet rajta menni, vissza lehet rajta találni. Át lehet rajta vinni tudást, figyelmet, bizalmat, közösséget. És a hídon mindkét irányba lehet menni. Ezért mondjuk azt, nem a szándék hiányzik, hanem a híd. Amikor a külföldön élő magyarokról beszélünk, legalább 3 helyzetet érdemes külön választani. Van, aki tényleg hazatérne, van, aki külföldről venne részt magyar ügyekben, munkájával, tudásával, civil projektekkel, mentorálással, szakmai tapasztalattal. És van, aki egyelőre kint maradna, talán hosszú időre, talán végleg, de nem akar elszakadni a magyar nyelvtől, kultúrától, közösségtől. Ez 3 külön út. Nem rangsor, nem hűségpróba, nem erkölcsi mérce. 3 élethelyzet, amelyre külön-külön kellene figyelni. Kezdjük az elsővel, a hazatéréssel. Mert igen, valóban ez sokakban valódi vágy. A család közelében lenni, magyarul élni a hétköznapokat, nem fordítani magunkat állandóan, nem magyarázni egy szó, egy vicc, egy dal vagy egy étel miért jelent többet, mint amit kívülről lehet látni belőle. Hazatérni sokaknak azt jelenteni, hogy nem vendégként vannak jelen valahol, hanem otthon építenek életet. Hogy a gyerekük magyar közegben nőhet fel. Hogy nem csak távolról figyelik Magyarországot, hanem közvetlenül részt vesznek benne. Ez egy erős vágy és teljesen érthető. Van egy furcsa tapasztalat, amit sok külföldön élő magyar ismer. Ahhoz, hogy igazán megérkezz Magyarországra, előbb el kell hagynod. Mert amíg benne élsz valamiben, sok minden természetesnek tűnik. A nyelv, a tájak, az ételek, a humor, a családi történetek, a magyar mondatok ritmusa. Aztán az ember elmegy, és először talán a pozitív különbségeket veszi észre. A kiszámíthatóbb ügyintézést, a magasabb fizetést, a jobb infrastruktúrát, a másfajta munkamorált és munkakultúrát. Majd idővel hiányozni kezd valami, amiről korábban azt hitted, magától értetődő. Külföldön élni nem ugyanaz, mint elutazni valahova 2 hétre. Egy nyaralás élmény, egy költözés viszonyítási pontokat változtat. Aki hónapokat, éveket vagy évtizedeket él egy másik országban, az nem csak mást lát, hanem máshoz szokik hozzá. Más ügyintézéshez, más munkastílushoz, más közlekedéshez, más iskolarendszerhez, más egészségügyi rendszerhez, más hétköznapi biztonságérzethez. Nem azért, mert minden jobb, hanem mert másként működik. És amikor az ember ezt hosszabb ideig éli, már nem ugyanazzal a szemmel néz vissza Magyarországra, mint amikor elindult onnan. Ezért a hazatérés nem csak egy egyszerű költözés. Munkaerőpiaci visszailleszkedés, lakhatás, biztosítás, gyerekek iskolája, a partner vagy a házastárs munkalehetőségei, magyar bürokrácia, jövedelmi különbségek, bizalom. Ezek nem kifogások, valós döntési tényezők. Ezért Magyarország helyzetéről is érdemes pontosan beszélni. Nem minden mutató szerint állunk az Európai Unió végén, de több a háztartások anyagi helyzetét leíró adatban Magyarország nagyon alacsony szinten szerepel.
A medián rendelkezésre álló jövedelemben például Magyarország volt a legalacsonyabb értékű EU tagállam a legutóbbi ellenőrzött Eurostat adatok szerint. Ez nem politika, ez családi költségvetés. És nem csak a fizetésről van szó. Ott van a mindennapi fogyasztás, a megtakarítás, a lakhatás, az egészségügy, az iskola, az ügyintézés, a mindennapi biztonság. Az Eurostat tényleges egyéni fogyasztásra vonatkozó adatai szerint Magyarország 2024-ben az EU legalacsonyabb sávjában volt. Az OECD és a European Observatory 2025-ös magyar egészségügyi országprofilja szerint Magyarország egészségügyi kiadása GDP arányosan jóval az EU átlag alatt állt, és a várható élettartam is több évvel elmaradt az uniós átlagtól. Ezeket nem azért érdemes kimondani, hogy lebeszéljünk bárkit a hazatérésről, hanem azért, mert aki hazatérést mérlegel, annak ezek nagyon is gyakorlati kérdések. Miből fogunk élni? Hogy leszünk biztosítva? Milyen iskolába megy majd a gyerek? Mi történik, ha valaki beteg lesz? Mekkora kockázatot bír el a család? És van még valami, amiről ritkán beszélünk. A reintegráció. Aki éveket vagy évtizedeket él külföldön, már nem ugyanoda tér vissza, ahonnan elment. És ő maga sem ugyanaz az ember, mint aki elment annó. Lehet, hogy magyarul beszél, magyar az anyanyelve, magyar a családja, magyar a múltja. Mégis újra kell tanulnia egy közeget, amely közben nélküle is változott. A hazatérés sokszor olyan, mint egy második bevándorlás, csak éppen a saját országunkba. Ilyenkor nem az a kérdés csupán, hogy valaki talál-e munkát, hanem az is, hogy partnerként várják-e vissza. Vagy folyamatosan magyarázkodnia kell azért, mert egyszer elment. A második út azoké, akik nem tudnak vagy nem akarnak hazaköltözni. Legalábbis nem most. Ettől még nem biztos, hogy közömbösek Magyarország iránt. Sokan szívesen adnának valamit abból, amit külföldön megtanultak. Szakmai tudást, kapcsolatokat, mentorálást, civil tapasztalatot, nemzetközi nézőpontot. Néha egy közös ügy nem költözéssel kezdődik, hanem egy beszélgetéssel. Egy workshopon, egy mentorprogramban, vagy akár egy szakmai véleményben. Vagy abban, hogy valaki végre nem csak nézője, hanem partnere lehet egy magyar kezdeményezésnek. A diaszpóra egyik különleges értéke, hogy egyszerre van belül és kívül. Belül, mert sokunknak magyar az anyanyelve, magyar a kulturális reflexe, magyar a családi története, magyar a kötődése. És kívül is, mert más országokban élünk, más rendszereket látunk működni, más hibákat és megoldásokat ismerünk. Ez nem azt jelenti, hogy külföldről mindent jobban látunk, de azt igen, hogy más tapasztalatot hozunk magunkkal. Oktatásból, egészségügyből, városi működésből, civil szervezkedésből, munkahelyi kultúrából, digitális szolgáltatásokból. Ezeket nem lemásolni kell, de meghallgatni érdemes. Aki éveket él külföldön, olyan dolgokat tapasztal meg, amelyeket otthonról ugyan el lehet olvasni, de nem lehet ugyanúgy átélni. Más hallani arról, hogyan működik egy német önkormányzat, egy holland iskola, egy osztrák egészségbiztosítás vagy egy brit civil szervezet, és más évekig benne élni. Ugyanakkor a diaszpóra sem lát mindent. Mi sem tudjuk kívülről megmondani, hogy Magyarországon pontosan mit, hogyan és milyen sorrendben kellene csinálni, ahogy Magyarországról sem lehet teljesen megmondani, mire van szüksége a müncheni, londoni, bécsi, torontói vagy ázsiai magyar közösségeknek. Egyik oldal sem látja egyedül a teljes képet. Ezért kell partnerség. Nem udvariasságból, hanem mert máshogy nem működik. Manapság külföldről Magyarországért dolgozni elsőre egyszerűnek tűnik. Van egy magyar projekt, van egy külföldön élő magyar szakember, miért ne dolgozhatnának együtt? A gyakorlatban azonban gyorsan előjönnek a kérdések. Adózás, társadalombiztosítás, munkajogi forma, számlázás, biztosítás, szerződés, több ország szabályainak összehangolása. Ha valaki Németországban él, de magyar szervezetnek dolgozik, akkor hol van a munkavégzés helye? Melyik országban biztosított? Hogyan adózik? Milyen szerződéssel dolgozik? Ezeket nem feltétlenül minden egyes lelkes szakembernek egyedül kellene megfejtenie. Ha mindenki külön hidat épít maga alatt, miközben át kell rajta, abból soha nem lesz rendszer. Az adminisztráción túl van egy mélyebb kérdés is. A bizalom.
Az elmúlt évtizedekben a magyar közélet nem mindig beszélt partneri hangon a külföldön élő magyarokról. Kaptunk címkéket, kimentek, elmentek, disszidensek, árulók. Ezek a szavak nem múlnak el nyomtalanul. Akkor sem, ha most sokan érezzük a változás szelét. És akkor sem, ha bízunk benne, hogy Magyarország és a diaszpóra kapcsolata új alapokra kerülhet. A bizalmat sajnos nem lehet egyik napról a másikra visszaépíteni. Különösen akkor nem, ha közben az intézményi környezetet is sokan bizonytalannak érzik. A Transparency International korrupcióérzékelési indexében Magyarország 2025-ben az Európai Unió legalacsonyabb pontszámú országai között szerepelt. Ezt nem bélyegként mondjuk, hanem azért, mert a bizalom intézményekből, tapasztalatokból és kiszámíthatóságból épül. És mégis van remény. A Magyar Vándor Exit Poll projektje számunkra azt is megmutatta, hogy a diaszpórában nagyon sokan nem közömbösek Magyarország jövője iránt. Figyelnek, remélnek, részt akarnak venni. Sokan szeretnénk, ha az anyaország és a külföldön élő magyarok kapcsolata tisztább, partneribb és hosszú távon is működőképes lenne. Ez fontos tapasztalat, mert azt mutatja, nem a kapcsolatvágya hiányzik, hanem a biztonságosan, méltányosan működő formája. Van egy harmadik élethelyzet is, amiről ritkábban esik szó. Azoké, akik nem akarnak hazatérni. Vagy nem most, vagy talán soha. Ettől még nem vesztek el. A diaszpóra nem váróterem, ahol mindenki addig ül, amíg egyszer hazaköltözik. A diaszpóra önmagában is érték. Egy ország nem attól erős, hogy csak a határain belül tud közösséget építeni, hanem attól is, hogy kapcsolatban tud maradni azokkal, akik máshol élnek, de továbbra is kötődnek hozzá. A távolság sokszor nem csak kilométer. Lehet kulturális távolság, intézményi távolság, infrastrukturális távolság, hétköznapi távolság. Más Münchenben vagy Bécsben magyar közösséget építeni, ahol sok minden ismerősnek hat, és más egy távolabbi kulturális környezetben. Bajorországban például sok magyar számára vannak kapaszkodók. Közeli földrajz, hazautazási lehetőség, európai intézményi logikák, történelmi és kulturális átfedések. Egy dél-kelet-ázsiai, észak-amerikai vagy közel-keleti közegben viszont egészen más lehet a mindennapi távolság. Ezért a diaszpóra nem homogén. Ahány ország, régió, város, generáció és családtörténet, annyiféle magyar élethelyzet. Sokan, akik külföldön élünk, integrálódunk. Dolgozunk, adót fizetünk, megtanuljuk a nyelvet, helyi barátaink lesznek, megértjük a szokásokat, belenövünk egy másik társadalom hétköznapjaiba. És közben sokaknál éppen a távolság erősíti fel a magyarság élményét. Mert hiányzik a nyelv, egy étel, egy dal, egy poén, amit nem kell elmagyarázni. A családi történetek, a magyar mondatok természetessége. Furcsán hangzik, de sokan éppen külföldön tanulják meg, mennyire magyarok. Ez nem ellentmondás. Az ember képes egyszerre beilleszkedni egy új közegbe, és közben mélyebben megélni azt, ahonnan jött. Sokan vannak, akik több kultúrában nőnek fel. Egy gyerek Németországban születik, az édesanyja magyar, az édesapja olasz, az iskolai közege német. 3 nyelv, 3 családi történet, 3 kulturális háttér. Lehet, hogy egyik identitása sem úgy teljes, ahogy azt egy egynyelvű, egyországos közegből nézve elképzeljük. De ettől nem kevesebb, csak összetettebb. És itt érdemes óvatosnak lennünk. Mások magyarságát nem nekünk kell felmérni. Azt mindenkinek joga van belülről megélni. Az állampolgárság jogi kapcsolat. Az identitás ennél személyesebb, mélyebb és sokszor sokkal bonyolultabb. Lehet valakinek magyar állampolgársága úgy, hogy nem az a legerősebb identitása, és lehet valaki mélyen kötődő magyar akkor is, ha az élete már több országhoz kapcsolódik. A magyarság nem mérőszalag, nem pecsét, nem vizsga, hanem kapcsolat, emlékezet, nyelv, kultúra, családi történet, belső döntések, de leginkább ezek keveréke. Ezért a diaszpórát nem csak hazahívni kell, segíteni kell abban is, hogy ott, ahol él, magyar közösségként tudjon létezni. Helyi találkozókkal, kirándulásokkal, pubquizekkel, családi programokkal, magyar nyelvű gyermekfoglalkoztatásokkal, néptánccal, zenével, könyvklubbal, kulturális estekkel, civil akciókkal, jótékonysági projektekkel, vagy akár országokon átívelő magyar kezdeményezésekkel.
Ezek elsőre apró dolgoknak tűnhetnek, pedig sokszor ezek tartják életben a kapcsolatot. Egy beszélgetés, egy közös túra, egy magyar társasjáték délután, egy adománygyűjtés, egy ünnep, egy közös asztal. A Magyar Vándorban mi is azt tapasztaljuk, hogy a közösség nem nagy mondatokból épül, hanem rendszeres emberi találkozásokból. A diaszpórának helyben is szerveződnie kell, mert a helyi igényeket helyben lehet igazán megérteni. Másra van szüksége egy müncheni magyar közösségnek, mint egy londoni, bécsi, amszterdami vagy távolabbi ázsiai közösségnek. De ezek a helyi közösségek nem különálló szigetek. Ha összekapcsolódnak egymással és Magyarországgal, létrejöhet egy nemzetközi magyar hálózat. Nem központból vezérelt módon, hanem helyi közösségekből, közös tudásból, megosztott tapasztalatból és kölcsönös figyelemből. Így a diaszpóra nem szétszórt marad, hanem kapcsolódó. És ez már nem csak kulturális kérdés, hanem stratégiai érték is. A kapcsolat Magyarország és a diaszpóra között akkor működik, ha nem alá-fölé rendeltségként képzeljük el. Nem az a jó modell, hogy Magyarország megmondja, mire van szüksége a diaszpórának, és az sem, hogy a diaszpóra kívülről megmondja Magyarországnak, mit kellene tennie. Egyik oldal sem látja a teljes képet. Magyarország látja az otthoni valóságot, az intézményeket, a helyi társadalmi feszültségeket, a belső politikai és gazdasági kényszereket. A diaszpóra látja a távolságot, külföldi rendszereket, a kinti magyar közösségek igényeit, és azt, milyen érzés egyszerre kötődni és távol lenni. Ezeknek a nézőpontoknak nem kioltaniuk kell egymást, hanem kiegészíteniük. Magyarország adhat intézményi figyelmet, kapcsolódási pontokat, kulturális és oktatási infrastruktúrát, biztonságos hazatérési utakat, átlátható együttműködési formákat, támogatást a helyi diaszpóra közösségeknek, azt az érzést, hogy akik külföldön élnek, nincsenek elfelejtve. A diaszpóra pedig adhat tapasztalatot, tudást, kapcsolatokat, nyelveket, civil energiát, kulturális sokszínűséget, nemzetközi nézőpontot és közvetítő szerepet Magyarország és a világ között. Ez nem szívesség, ez kölcsönös érték, de csak akkor működik, ha partnerként tekintünk egymásra. Talán úgy érdemes erről gondolkodni, mint egy szétszóródott családról. Van, aki otthon maradt, van, aki messzire költözött. Van, aki visszajönne, van, aki máshol alapított családot. Van, akinek a gyermeke már több nyelven nő fel, van, aki évente többször hazajár. Van, aki ritkán, de belül még mindig kötődik. Mindezektől a kapcsolat nem szűnik meg, de dolgozni kell rajta. Egy családban sem elég annyi, hogy család vagyunk, összetartozunk. Beszélni kell, figyelni kell, meg kell hallgatni egymást. És néha újra kell tanulni, hogyan találunk vissza egymáshoz. Mindannyian magyarok vagyunk, akik annak érezzük magunkat, bárhol is éljünk a világban. Éppen ezért nem egyetlen hídra van szükség, hanem hidak rendszerére. Utakra, amelyeken haza lehet térni, utakra, amelyeken külföldről is részt lehet venni közös ügyekben, és olyan utakra is, amelyek segítenek abban, hogy a diaszpóra ott, ahol él, magyar közösségként tudjon megmaradni. Hidak kellenek a hazatéréshez, a közös munkához, a helyi közösségekhez és a bizalomhoz. Nem egyetlen nagy megoldás. Sok biztonságos átjáró. Mert nem az a cél, hogy mindenki ugyanazt az utat válassza, hanem az, hogy aki kötődni akar, találjon utat. Mi, külföldön élő magyarok, nem felejtettük el Magyarországot. Sokan figyelünk, remélünk, szervezkedünk, segítünk, vitázunk, hazalátogatunk, magyarul mesélünk a gyerekeinknek, közösségeket építünk, és keressük az utakat vissza egymáshoz. Nem mindannyian ugyanarra készülünk. Van, aki hazatérne, van, aki külföldről venne részt magyar ügyekben, van, aki ott építene magyar közösséget, ahol él. De a szándék sokunkban megvan. Most a szándékhoz hidak kellenek. Olyan hidak, amelyeken át lehet menni, vissza lehet jönni, kapcsolatban lehet maradni, és újra lehet tanulni egymást. Nem a szándék hiányzik, hanem a híd. Ha külföldön élő magyar vagy, írd meg kommentben, hogy te melyik csoportba tartozol. Hazatérnél? Külföldről kapcsolódnál aktívan? Vagy ott, ahol élsz, diaszpóra közösséget építenél, vagy csatlakoznál hozzá? És mi az a híd, ami neked a legjobban hiányzik? Írd meg kommentben, beszéljünk erről. Köszönöm, hogy megnéztétek a videónkat, kövessetek minket mindenhol, ott is, ahol nem vagyunk. Sziasztok! Szívem nem költözött el, csak a testem ment odébb minden könycsebből.